nem ülök. Gyere már, ellensúlynak. Mehetünk már, megbírt, mehetünk. Hajat teszünk, állj már meg, hülye, hajat teszünk, bazd meg. Veszít be. Jaj! Állj már meg! Ellensúly, gyere már az akkor utána. Gyere már ellensúlynak! Taxi, gyere már, fölöklöd a Taxi, ellensúlynak! Ide beülsz. Nem te, te hát. Nem, én nem ülök oda, Csabi, mert én nem félek be. De akkor hogy kormányzol? De menjék előre! De én nem férek be, hát fél. Nem félj, nem férek. Na gyerünk! Gyerünk, szex! Na tolja. Nem baj, tolom. Ugye az ellenszeret. Állj meg, a kocsi nem megjelé! Hát megáll. Éljetek már vissza! Üljél már vissza! Hát megáll, bassza, megáll! Na! Hagyjuk a kormányra! Indulunk, apuka! Indulunk, anyuka! Mehetünk! Gyerünk! Állj, meg leütötted a hátammal. Harigarité! Gyerünk be! Kapcsolod! Leverzel! Abba, miért csak? Még kapálnak a te! Látod? Na milyen vagyok képes? És blokkol! A blokk! Haligalidé! Na milyen voltam? Hát csúcs azért csúcs, nem? Hú, de kifált a kezemben. Egy ilyenben ráül, bazd meg! Oh. Na, adjad egy szászikit. Oh. Jaj, kifáradtam. Jó voltam, nem? Na Ricsi, milyen volt az ágri? Nagyon jó. Irányítom így. Kifáradt. Megy a geci. Nem lehet? Hú, elfáradtam valami. Adjak már